Sziasztok, szifonosok! Ez itt a Kanapé Percek a Szifonban következő videója. A mostani videóban a vendégünk Albert László diákpolgármester. Szia, Laci! Hello! Mesélj kérlek arról, hogy te mióta is vagy diákpolgármester, és meddig tart ez a mandátum? Hát ugye nekem ebben a tanévben kezdődött el a mandátumom, és ez a mandátum 2 évig tart. Honnan ismerhetnek téged a fiatalok, hogy melyik iskolába jársz? Jendrás vagy? Ha jól tudom. Igen, Jendrás vagyok. Mégis hogy indult el az egész diákpolgármesterség? Hogy indult ki ez így a fejedből? Vagy ezt te találtad ki, vagy megkerestek, vagy ez hogy működik? Engem megkeresett az igazgató úr avval a kérdéssel, hogy szeretnénk ezt elvállalni, és akkor igazából egy ilyen átgondolással én erre igent is mondtam, és így igazából elkezdődött az egész kampány, és igazából lett egy stábom, és az önkormányzatnak a támogatásával is létrejött igazából ez az egész. Így sikerült megnyernem a választást, és azóta vagyok diákpolgi. Milyen kapcsolatot ápolsz az előző diákpolgival? Hogyha jól tudom, ő is, Háló Dani is abban az iskolába járt, ahova te. Nem, Háló Dani barosos volt. Ja. És ugye, hát eléggé sokszor összejárunk, igazából sokat beszélgetünk, meg igazából hát tőle is nagyon sok mindent tanultam. Igazából a határozottság, ezeket a dolgokat, a figyelmet felhívó az a dolog, hogy ezt mindet tőle sajátítottam el igazából. És ilyenkor az előző diákpolgármesterek mennyire tudnak támogatni téged, vagy feladatuk-e egyáltalán támogatni téged a pályádon? Én azt gondolom, hogy igenis feladatuk az, hogy elindítsák az újonnan lévő diákpolgármestert az útján, mert hiszen ők azért eléggé sok tapasztalatot gyűjtenek az alatt a 2 év alatt, és hát igazából ez nekik szerintem igenis feladatuk. És ezt a támogatást te megkaptad? Én meg. Abszolút. Engem a Dani is nagyon sokat segített. Tehát nagyon sok mindenben hozzájárult ahhoz, hogy én igazából nagyon sok feladatot el tudjak végezni. Említetted az előbb, hogy téged megkerestek ezzel a diákpolgármesteri mandátummal kapcsolatban. Mennyire tudsz azonosulni ezzel a léttel? Hát igazából ugye eléggé váratlan volt a felkeresés, és hát én azt gondolom, hogy eléggé magabiztos és határozott ember vagyok. Ezáltal azért nekem lehet, hogy így egyszerűbb az, hogy én kiálljak egy tömeg elé és beszéljek, meg hát igazából a fiataloktól tovább tudom juttatni ezt az információt, amit ők szeretnének, amiket ők el szeretnének érni az iskolákban, és hát igazából ebben tudom őket segíteni. Lényegében szerettem is volna megkérdezni, hogy mik azok a feladatok, amik feladatai egy diákpolgármesternek. Hát részben válaszoltál arra, hogy akkor az ifjúságnak a véleményét és gondolatait továbbítani. Ezen felül milyen feladatok vannak még, amit egy diákpolgármesternek el kell látnia? Hát igazából a megyei közgyűléseken részt veszek, aztán nagyon sok együttműködésünk van. A programjaimnak a nagy részében ugye a stábbal közösen együtt dolgozunk, és akkor igazából így ezeket mind megpróbáljuk kidolgozni. És a stáb, akit amúgy a választásodkor meg is ismertünk, még mindig ővelük dolgozol együtt? Ez a 2 év alatt ők stabil tagok ebbe a stábba? Stabil tagok. Ugye a Városi Diáktanács, ugye a VDT-vel közösen együtt ők is nagyon sokat segítenek, és hát ugye ebbe benne van az én stábom is, és akkor így együtt csináljuk. És a stábnak milyen feladatai vannak, vagy hogy tudják segíteni a te munkádat? Az előbb említetted, hogy segítenek, de mit tudnak ők hozzátenni? Hát szerintem én úgy gondolom, hogy nagyon sokat hozzá tudnak tenni fejben azokhoz a dolgokhoz, hiszen nem biztos, hogy nekem akkor éppen az a féle gondolkodásom van, vagy ilyesmi, és ők nagyon sokat tudnak ebben segíteni, hogy ők is a kreativitásukkal hozzájáruljanak ahhoz, hogy egyes dolgok létrejöjjenek.
mondtad, hogy mind a stábnak, mind neked azért megvannak a feladataid. Ezek mindennaposak? Szóval egy diákpolgármestert úgy kell elképzelni, hogy minden nap van valami diákpolgármesteri feladata, vagy ez kicsit másabb? Ezért egy kicsit ez így másabb dolog. Nem minden nap van feladatom. Nyilván, hogyha én azt szeretném, hogy egyes dolgok azért viszonylag gyorsan létrejöjjenek, mert én azt szeretném, hogy az abban az időszakaszban végbe menjen, akkor nyilván minden nap gondolkozik rajta az ember, és hát így én is így igazából a VDT-vel, amikor van VDT, akkor is nyilván ott is nagyon sok mindent dolgozunk ki, és hát igazából jóformán azt dolgozzuk ki, hogy mit kellene csinálnunk. És mennyire nehéz összeegyeztetni? Hogyha jól tudom, akkor te a magánéletben azért a mezőgazdaságban is foglalatoskodsz. Erről egy kicsit mesélsz nekünk, és mennyire nehéz ezt a kettőt összeegyeztetni? Hát akkor inkább itt kezdem az a mezőgazdasággal. Hát igazából ugye otthoni tevékenységeim közé tartozik nagy részt, hogy én igenis az állatokat nagyon szeretem, úgyhogy igazából nagyon sokat vagyok velük, és hát ugye mellette még ott van nekem az iskola, ugye hát én még most vagyok csak 9-es, de megpróbálok minél többen a jószágoknál is lenni, nyilván azt is figyelembe kell venni, hogy hát nekem nagyon sok mindent a tanulásra kell fordítani a legtöbb időmet, és akkor még így mellé jön ez a diákpolgármesterség, amit hát igazából megpróbálok a lehető legjobban végbevinni, és szerintem nagyon is összeegyeztethető, hogyha az ember jól be tudja osztani az idejét, és hát szerintem én be tudom. Hogy gondolod, hogy a városvezetés mennyire nyitott a diákság ötleteire? Nagyon is nyitottak, megpróbálnak mindig minél többet segíteni, megpróbálják azt a féle pozitivitást hozzátenni a mi feladatunkhoz, hogy az adott feladat, ami nekünk program, az minél jobban, minél tökéletesebben legyen véghez véve, és hát igazából mind anyagilag, mind emberileg tudnak nekünk segíteni. Most említettél többször olyat, hogy azokban a programokban, azokban a feladatokban, amiket nektek el kell végezni, vagy megvalósításra várnak, milyen programok vannak, amiket konkrétan a diákpolgármester, a VDT-vel, vagy anélkül is, de hogy mik vannak, amiket meg kell valósítanotok, mondjuk mi az, ami a kampányból megvalósult már, mi az, ami már folyamatban van? Hát igazából nagyon aktuális dolog most ugye a környezetvédelem, erre nagyon nagy hangsúlyt fektetünk, és a múltkor például Lics Lászlóval, az NHS-nek a vezetőjével beszélgettünk, és ültünk le egyeztetni, hogy például a Fogad Örökbe a Tiszát programunk, vagy éppen a Virágos Iskolák programunk, hogy tudnak ezek létrejönni, és hát a Fogad Örökbe a Tiszát programunkhoz például ő mondta, hogy nagyon sok mindenben tud segíteni, igazából az összes kelléket, ami kell a megtisztításához a Tiszapartnak, ezeket mind tudnak benne segíteni, úgyhogy igazából ennek nagyon örültünk, úgyhogy várjuk a következő együttműködésünket vele, és reméljük, hogy ez minél gyorsabban létre tud jönni ezek a programjaink, úgyhogy igazából így. Szolnok városában nem tudom, hogy a fiatalság mennyire jártas abba, hogy belelássanak, hogy adott programelemek, adott városban lévő programokhoz mennyire van köze a diák életnek, mondjuk egy diákközgyűlésnek, a diákpolgármesternek, vagy akár a VDT-GT-nek. Tudsz-e egy pár olyan programot mondani, ami a diákközgyűlésen fogalmazódott meg, vagy diákpolgármesterek előtted véghez vitték, vagy amióta te vagy már azóta megvalósult? Hát igazából nagyon sok olyan program volt, ami például az a téli adományozások, akkor például ugye ez a környezetvédelem téma is nagyon sokszor felmerült, és akkor hát ugye ezeken belül
egyes programok, amik voltak. Igazából így tudnám megfogalmazni. Szolnokon, nem tudom, hogy te tudod, de én úgy tudom, hogy a Street Workout pályák elindítása az annó diákközgyűlésen fogalmazódott meg, te erről tudsz? Hát igazából nekem visszamenőleg nagyon sok ismeretem erről nincsen, de így van, hát hallottam már róla, és hát igazából már mondták nyilván, meg ugye ilyen sportolási lehetőségek nagyon sok most is van. Például ugye most a go-kart pálya is ugye létrejött, ugye a Szandai rét ott van, ugye? Igen, azt hiszem ott igen, van. A Szandai réten. De az már létrejött, vagy az most folyamatban van? Már létrejött. Én úgy tudom, hogy már létrejött, és nagyon sokan használják, és nagyon sok fiatal érdeklődik iránta. Mert hát nyilván azért ez egy jó dolog. Ezt én is szeretem nagyon. Persze. Diákpolgármesterként hogy éled meg? Mennyire vesznek komolyan a pedagógusok egy diákpolgármestert? Nagyon is komolyan veszik. Például ugye, amikor egyes programokhoz kellene esetleg elmennem az iskolából, vagy ilyenek, hogy ugye azokon részt kell vennem, akkor nagyon, nagyon segítőkészek, és nyilván azon vannak ők is, hogy jobb legyen a diákoknak, meg a diák élet az iskolákban, és hát nyilván ezért megpróbálunk minél többet megtenni. Megválasztásod előtt mik voltak a céljaid a diáksággal kapcsolatban? Hát célom közé tartozott az is, hogy megpróbáljam minél színesebbé tenni a diák életet minden iskolában. Ehhez még ismerkednem kell nekem is a diákokkal, de úgy gondolom, hogyha ők érdeklődnek, én érdeklődő vagyok, és hogyha ők nyitnak ez iránt a dolog iránt, akkor hát nyilván együtt nagyon sok mindent meg lehet csinálni, de ehhez az kell, hogy az összes diák, vagy legalábbis a nagy része a diákoknak partner legyen abban, hogy az iskolákban a bármilyen olyan témában ők is pozitívan álljanak ehhez. És mondjuk a diákpolgármesterség, mint mandátum, mint titulus, mennyire könnyíti meg a fiatalokhoz való kapcsolódást, vagy hogy milyen volt a kapcsolatod a diákpolgármesterség előtt, és milyen utána? Hát igazából ugye, mint már mondtam, ugye előtte nekem nem túl sok ismeretem volt a diákpolgármesterségről, viszont most én azt érzem, hogy próbálnak a diákok nyitni ez iránt, és megpróbálnak igazából engem megkeresni is. Igazából az iskolákon belüli olyan fejlesztések, amik nem feltétlen vannak már meg, vagyis még meg. Ezek még nem valósultak meg, de igazából megpróbálunk minden diáknak, hogy is mondjam, teret adni minden, hogy például az internet kapcsolat jobb legyen az iskolákban, mert hát nyilván a mai fiataloknak ez nagyon fontos. Mennyire nyitottak a fiatalok mostanában a nekik szóló programok iránt? Hogy mennyire szívesen mennek el mondjuk egy személyes programra, vagy inkább az online világ, ami szerinted Hát szerintem inkább vonzó. Az online világ az, amit inkább keresnek, hiszen hát, mint tudjuk azért a mai fiatalságnak, nekem is eléggé sok időmet elvesz az, hogy mert én ebbe bele is teszem. Persze nekem azért ott van a kinti lét, amit nagyon szeretek, de hát nyilván én is fiatal vagyok, tehát én is sok időt töltök a telefonnál. Amit egyébként kicsit bánok is, hiszen azért nem hiszem, hogy ez egy létfontosság, és valószínűleg jobban megérni az odakinti tevékenység. Tehát ez az esténkénti 1-2 óra telefonozás, ez azért nekem is ott van, úgyhogy megpróbálom én is ezt így félretenni, de nem mindig sikerül. És hogy érzed, a fiatalok hogy élik, vagy hogy élték meg most így a korlátozásokat, amik voltak? Az elmúlt 2 évre azért ez rá nyomta a pecsétjét. Igen, hát igazából ugye személyes dolgot is tudok ezzel kapcsolatban mondani, ugye én is, ugye amikor ugye otthon voltunk, ugye akkor ugye én még az általános iskola
általános iskolás éveimet éltem, annak is a legvégét, ugye, és hát ugye én is nagyon sokat otthon voltam, és nem volt rá lehetőségem, hogy osztálytársakkal találkozzak, nagyon sok mindenre nem volt lehetőségem, de én úgy gondolom, hogy ez minden fiatalnak, és igazából az egész emberiségnek nagyon nagy probléma volt, hogy nem tudtak sehova elmenni, nem tudtak megnézni egy filmet, nem tudtak elmenni egy színházba, nem tudták létrehozni azokat a családi programokat, amiket meg akartak csinálni, és hát ugye ez rányomta a bélyegét erre az egész iskolai dolgokra, és hát ugye igazából szerintem ez nagyon rossz dolog volt, amit így végbe ment ebbe az 1-2 évbe. Én ugye nem voltam még ugye itt akkor Szolnokon, ugye én nem idevalósi vagyok, de gondolom, hogy ez nyilván itt így mindenhol rányomta a bélyegét ez az otthonlét. És most mondtad, hogy most a középiskolának köszönhetően kerültél Szolnokra, és hát mondhatni egyből diákpolgármesterként kezdtél. Változott-e Szolnokról alkotott képed, a Szolnok városáról alkotott képed, amióta itt vagy? Hát ugye eléggé sokat jártam Szolnokra egyébként, mind ismerősökhöz, mind barátokhoz, ugye, de viszont annyira nem ismertem Szolnokon. És ezáltal, hogy ugye így diákpolgármester lettem, nagyon sok helyen járok, úgymond itt Szolnokon, nagyon sok új területet megismerek Szolnoknak, és hát igazából megpróbálok minél többet megismerni Szolnokból, úgyhogy nagyon is jónak látom így Szolnokot, miután így egyre többet vagyok itt, és hát nagyon sok lehetőség van, úgyhogy igazából én ezt így nagyon jónak látom. Mint diákpolgármester, milyen lehetőségeid vannak képviselni a fiatalokat? Hát ugye nyilván az a feladatom egyrészt, hogy ugye nyilván képviseljem a fiatalságot. Nyilván a közgyűléseken, a fogadóóráimon is ott meghallgatom nyilván őket, és megpróbálom azt a gondolatmenetet, amit ők elképzelnek, azt megpróbálom nyilván véghez vinni. Van azért benne siker, de hát nyilván vannak olyan kérdések azért a fiataloknál, amit nyilván nem lehet egyből véghez vinni, de nagyon sok mindent, igen. Úgyhogy. És van-e olyan példa, amit mondjuk a fiatalok mondtak neked, és mondjuk azt tovább kellett vinned, hogy a fogadóóráidon már történt-e olyan, ötlötte már olyan dolog ki a fiatalok fejéből, ami eljutott a megfelelő helyre? Hát nyilván felmerültek azok a programok, amiket ugye már mi elképzeltünk, és hát nyilván nagyon sok kérdés volt felől, ugye, és hát igazából megpróbáltuk ugye ismertetni alaposabban a diákoknak ezt. Hogyha a fiatalok bejönnek mondjuk a fogadóórádra, akkor ott elmondják a véleményüket, vagy elmondhatják a felvetéseiket. Mennyire nyitottak feléd a fiatalok? Mondtad, hogy amióta diákpolgármester vagy, úgy gondolod, hogy nyitottabbak, de mondjuk tényleg oda mernek-e állni, elmondani a véleményt, vagy zárkózottabbak? Erről én azt gondolom, hogy a fiatalság nagy része eléggé visszahúzódó téren, és nyilván vannak azért olyan dolgok, amiket nem mondanak ki nyíltan, de hogyha szerintem arról lenne szó, hogy olyan dolgot kellene megcsinálni, ami tényleg mindenkinek nagyon jót tenne az iskolákban, a diákoknak, akkor szerintem igenis kimernének állni a diákok is, és hát ugye ez az én feladatom, hogy ezt így véghez vigyem, hogy ők azért nyilván ki is tudjanak állni, meg nyilván én is teszek azért, hogy ők ott meg tudják ezt csinálni. Úgy gondolod, hogy te jól tudod képviselni a diákok érdekeit? Abszolút úgy gondolom, hogy
meg tudom azokat a dolgokat csinálni, amiket ők kérnek. Nyilván ehhez idő kell, nyilván ehhez támogatás kell, nyilván kell az a gondolatmenet, ami egy jó gondolatmenet, amit véghez lehet vinni, és hát ehhez kell mind emberi segítség nyilván. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezt mindent meg lehet oldani, de hát nyilván mindenhez kell segítség, úgyhogy igazából így. Mi az a gondolat, amit üzennél a fiataloknak? Most azért elég sokrétű volt így a fiatalokról alkotott vélemény vagy gondolatok. Mi az egy üzenet, amit azt mondanál, hogy ez jusson el a fiatalokhoz, és hogyha bármilyen, akkor nyugodtan keressenek? Én azt üzenném nekik, hogy próbáljanak aktívabbak lenni, próbáljanak meg engem is többet keresni, és igenis, hogyha van egy olyan dolog az adott iskolában, akkor nyilván keressenek meg, és megpróbálunk együtt tenni azért, hogy abba az iskolába az adott program létre tudja jönni. És hogy találnak meg téged a fiatalok? Megtalálnak engem itt a Szifonban a fogadóóráimon, megtalálnak nyilván az interneten, és megtalálnak a Jendrában, és hát igazából közös egyeztetéssel akármikor le tudunk bárhova ülni, és meg tudjuk beszélni. Akár, hogyha hozzám csoportosan jönnek, akkor én azt is tudom vállalni. Hát köszönjük szépen, hogy elmondtad így ezeket a dolgokat, és reméljük, hogy most már a fiatalok megkapják az üzenetedet, és keresni fognak. Nagyon köszönjük, hogy itt voltál. Én is nagyon szépen köszönöm, hogy itt láttam. Ez volt a Kanapé Percek a Szifonban következő videója. Várunk titeket a diákpolgármester fogadóórája minden hónap első csütörtökön. Sziasztok!